Hi, this is Harvey from Wonderland Avenue, and I want you to listen to Catapult DJ. He's the best. Good evening! Mennyit jöttünk eddig? Na várjál, mondom. Tessék, fölvetted, ott van. 264 kilométer. Farstrekking! Plusz beépítettem Andornak egy ilyen szuper képkeretet, hogy nézzünk filmet. És rég nem látott barátaink, őket meg nem ismerhetitek, a jobb oldali Dávid, a bal oldali Áron. Megtörlöm! Bevizesedték, kicsi már, mi? Nedves, nedves. Mit lepegyesz? Én V-Power Racinget, bazd meg. Olajat iszol? Százasok telt számú? Én vagyok reklám a Nokia telefonnal beszélek. Jó estét, Nagykapos! Ide másodszor! Itt Szlovákiában, öcsém! Bozog kiesni, foci! Nagykapos DJ! Hát 264-et jöttünk, de még egy olyan 100-ast úgy szerintem lenyomodék. Ugye? Egy 100-as még benne van a lábban. De én azért tettem ma egy felelőtlen kijelentést, hogy még haza is jövünk. Persze. Következő 2 órára! Nem ígérhetünk más, csak igazi Catapult DJ zenékkel! És egy igazi fesztivál! Ennyit nem is ivott ez a gyerek, annyira amatőr van. Itt van, majd 30 éves, bazd meg, és mondom, a hülye csajok nem rókáznak egyébként. Most már berókázott? Várj, és az a durva, hogy mindig jön ki belőle. De ez a gond, de hogy is csak gondolkozik, gyerekek, én megvédem. A csajoknál csak megállunk, és csak szimulálják, bazd meg. De ez a hülye, ez tényleg, hát nézd oda, hát erről beszél. Ez már csak epe lesz, bazd. Zöld lesz, bazd. Te Gödöllön csináltál ilyet? Kis hányás, nagy hányás koliszobába? Én csak elájultam. Csekkoljátok le a weblapunkat www.catapultdj.hu. Le lettél reggel rúzsozva. Nem áll. De. Nem érzed úgy, hogy faszíző a szál?